Srácok, egy újabb nap. Készen álltok velünk továbbra is kalandozni? Ha igen, akkor gyertek velünk. When I first saw her, a black cat crossed my trail. Bad news and high heels made me go off the rails. But one look at her, she's oh so fine. I know I've got to make a mind. Letöltöttük ezt a TFL Go applikációt az App Store-ból, ezt a Transport for London applikációt, ugye annak a rövidítése, és tök jó, mert be tudod állítani, hogy legyen meg hely meghatározásod, és akkor beírod címszavakba, hogy hova szeretnél eljutni. És olyan sok metróvonala van Londonnak, hogy ez az applikáció biztos, hogy fog neked segíteni, kigyűjteni, hogy milyen csatlakozással kell eljutnod ahhoz a bizonyos porthoz. De nem csak a metrót írja, hanem írja a double deckert, a buszt is. Ugye elmondtuk nektek a tegnapi videóban, hogy az Earthkört megálló van hozzánk legközelebb. Innen fogunk a Cutty Sarkig elmenni, hiszen az első célunk az London délkeleti részén levő Greenwich lesz. Gyertek! Megnézzük megint az automatánál, hogy mi a legolcsóbb megoldás nekünk mára a közlekedésre. Fizessünk csak annyit, amennyit utazunk, vagy vegyünk egy napi jegyet, gyertek! Megint megnéztük az automatánál, megint sokkal olcsóbb az, hogyha csak oda megyünk a kapuhoz, odaérintjük a PayPass-es kártyánkat, és azzal fizetünk, gyerünk oda! Szóval itt vagyunk most az állomáson, 2 perc múlva érkezik meg a metrónk, vagy vonatunk, nevezzük, ahogy szeretnétek. És nekünk innen az Earthkörtől el kell jutnunk a District Line-nal, azaz a zölddel egészen a Monumentig, és itt láthatjátok, hogy itt 4 különböző vonalra lehet átszállni, mi a DLR-re fogunk átszállni, át kell majd oda arra az állomásra sétálnunk, azt jelzi az applikáció, hogy körülbelül 7 perces séta vár majd ránk a 2 metróvonal között, és azzal a DLR-rel fogunk eljutni Greenwichig. Ha először jártok itt, akkor ne ijedjetek meg, mert nagyon egyszerű megérteni a tömegközlekedést, főleg, hogyha van applikációtok is. Meglepően tiszták a metrók, és nagyon jól szervezettek. Itt kellene kimennünk, hogyha nem használnánk tovább a metrót, de mint mondtuk, itt a Monumentnél mi átszállunk a DLR vonalra, ami arra fele van, úgyhogy menjünk tovább. Itt egy újabb metróvonalat láthatok, ez a Waterloo and a City Line, és mi megyünk még lejjebb, hiszen egészen fentről jöttünk, hogy átszálljunk az általunk választott metróvonalra, hogy odaérjünk Greenwichhez. Itt is nagyon figyelni kell, hogy melyik line-ra szállsz fel, mert ketté ágazik, ahogy a tábla is mutatja, és ez a reptér felé fog menni. Mi megvárjuk a következőt. És látjátok, nincs rajta sofőr. Tiszta, modernó. Én vagyok itt a masinista. Ideültem legelőn. Még nem ültünk legelőn. Ültél már legelőn? Figyeljetek oda, hogyha itt a Cutty Sarknál szálltok le, hogy itt nincsen kilépő kapu, hova a kártyátokat oda kell érinteni, és hogy ne büntessenek meg blitzelésért, ezért egyszerűen csak fogod, és ehhez a masinához oda érinted. Nézd, észreveszel valamit? Ah, ne! De! Szépcsikán! Megkóstoljuk itt is. Szerintem itt nem azt kéne enni. Én megkóstolom, egy kis valamit. Úristen! Hogy imádtuk ezt Amerikába? Jézusom! Nézzétek meg azt a részünket, és kattintsatok ide! Ez a Mr. Bean maci nem kergült meg. Hello! Másabb ennek az
épületnek is a hangulata, de teljesen beilleszkedik. Úgy néz ki majdnem, mint egy angol pub. És itt a másik oldalon pedig egy fish and chipszező van, Buffalo, tök jó, és most megyünk a Greenwich Marketba. És íme, itt vagyunk, ez a piac 1737 óta működik. Gyertek és nézzünk körül! Ez London egyik legismertebb piaca, főleg kézműves termékeket árulnak itt, és a legtöbb árus készpénzt fogad el. Ugye nagyon könnyen a DLR metróvonallal megközelíthető ez a piac, és közel van a Greenwich Parkhoz és a Királyi Obszervatóriumhoz is, ahova mi most el fogunk sétálni. Vannak portugál sütemények is. Na, az nekem nagyon ízlet ez a Pastel de Belém ott Portugáliában. És itt is van, ugye azt elmondtuk a portugál sorozatunkban, hogy Pastel de Belémet csak ott Lisszabonban hívják Pastel de Belémnek, ott a Belém cukrászdánál. Mindenhol máshol Pastel de Nátának, itt is. Eléggé jól néznek ki ezek a termékek, amiket árulnak, az ételek is, és nem is olyan drága szerintem ahhoz képest, hogy ez egy eléggé ismert piac itt. Itt vagyunk most Greenwichbe, és olyan, mintha egy teljesen másik városba csöppentünk volna bele. Itt nincs most annyi turista ezen a részen. Itt állunk közvetlenül a Temzének a partján, ami már a római korban is nagyon jelentős folyó volt. Már akkor virágzott a város abban az időben, és látjátok, hogy nagyon sötét a színe, akkor Thamesisnak hívták, ami azt jelenti, hogy sötét folyó. Ebből jött a Temze név, és most is nagyon jelentős folyó, Angliának a leghosszabb folyója. Itt a városban is az apálydagán jelenség is jelen van. Láttuk, hogy a hajók is eléggé laposak, ez se véletlen, ugye, mert hogyha dagály van, akkor a hídak alatt átférnek a hajók. Számos történelmi épület található még a Temzének a partján, amit ma igyekszünk mindnektek bemutatni. Most pedig igyekezzünk, hogy az egyik lábunk keleten, a másik pedig nyugaton legyen. A két féltekét megtekintjük most egy helyről. Most oda kell felmennünk ahhoz az obszervatóriumhoz, hogyha a meridiánhoz, azaz a nulla fokhoz fel szeretnénk menni. Onnan egészen lentről jöttünk a két épület közül, és észre se lehet venni, mert olyan lányom van megoldva, nyugodtan fel lehet jönni babakocsival is. Szépen ki van építve. Itt vagyunk most a Royal Obszervatóriumnál, ami azért is nagyon különleges, hiszen innen számoljuk a nulla hosszúsági fokot. Előbb azon a vonalon áthaladtunk, átsétált a Mercés a nyugati részről a keletire, hiszen innen számoljuk a navigálásban, illetve az időszámításban is a nullát. Ettől a vonaltól nyugatra van a nyugati félteke, keletre pedig a keleti félteke, ugye 180 fok mind a kettő irányba. Az időszámítás pedig a Greenwich Mean Time, tehát a GMT, azaz a nulla idő. Ettől a ponttól számítjuk a nyugati féltekén visszafele, tehát mínusz irányba, és keletre plusz irányba. Ezért van Magyarországon ettől az időszámítástól plusz egy óra hozzáadva a mi időnkhez. Ugye nem volt ez mindig így, 1884-ben volt a nagy meridián konferencia, amikor is megállapították, hogy ez az időszámítás és ez a hosszúsági fok alapján fogják számolni a dolgokat. Most még keleti földrészen vagyok, és hopp, a nyugati féltekére ugrottam át. Hopp, most mindenhol ott vagyok. Tök jó. Itt a városban is rengeteg pub van, ez itt mögöttem a The King's Arms, ami a király kezeit jelenti. Ezek már az időszámításunk szerint első században elterjedtek voltak, akkor még nem így hívták őket, hanem tavernának. Majd ezután jöttek az angol szász idők, ahol megjelentek a házi készítésű sörök, és alehouse-nak kezdték őket elhívni. És ezután a középkorban jöttek az innek, ahol már nem csak étellel és itallal, hanem szállással is várták a betérő vándorokat. És a 12. századtól vannak a mai pubok és tavernák, amiknél az uralkodók elkezdték már szabályozni az alkohol fogyasztását és árusítását. Nézzétek meg ezt az utcát, és nézzétek meg a pubot, hogy ez is minket igazol, hogy az utcának az égkövei, mivel ki vannak díszítve, tipikus téglaépületekben vannak, és kint van a cégér is, mint ahogy régen.
Hú, nagyon finom. Ez egy eléggé lájtos cappuccino volt, de tégsütizni csak kávéval lehet, úgyhogy ezt itt elfogyasztottuk a parkba, itt Greenwichbe, és elmegyünk még ide a közeli shopba, mosdóba, és aztán újra útra kelünk, hogy tudjunk még nektek érdekességeket mutatni. Megérkeztünk a bankhoz, itt fogjuk nektek megmutatni az üzleti negyedet. És nézzétek meg, hogy itt a bicikliseknek külön van egy megálló hely, elég nagy, hiszen rengetegen bicikliznek itt London szerte, és szépen a biciklisek beállnak a sor elejére, a buszok előtt, és akkor ők haladnak tovább előre. Persze ez nem újdonság, hiszen otthon is van ilyen, de nézzétek meg, hogy milyen nagy helyet csináltak a bringásoknak. Belevetjük magunkat az üzleti negyedbe, elindulunk abba az irányba, és hogyha körülnézünk, akkor láthatjuk azt, hogy ez majdnem úgy néz már ki, mint a Wall Street, hiszen itt is megfér a régi épület és az új felhőkarcoló egymás mellett. Szóval ez az épület itt a The Royal Exchange, amit 1844-ben Thomas Gresham alapított, ugye ismerős lehet nektek a Gresham palota például Budapestről. Jelenleg ez plázaként működik, de nem volt ez mindig így, hanem 1500-as években ugye felépítettek ide egy épületet, ahol a kereskedőket akarták egy tömbbe tenni, és ezzel is elősegítve a városnak, illetve a briteknek a kereskedelmét, és ezt első Erzsébet királynő adta át akkor. Viszont az eredeti épület a nagy londoni tűzvészben leégett, és azért építették az 1800-as évek közepén ezt a gyönyörű palotát ide. Amúgy így, hogy leszálltunk megint erről a DLR nevű metróról, megint egy más arcát mutatja nekünk London, ezért is fantasztikus ez a város. Itt vagyunk, mindenhol öltönyös emberek vannak, az előbb még ott voltunk a Greenwich Observatóriumban, ott nem volt ennyi öltönyös ember, ott inkább turisták voltak, és nézzétek meg, pillanatok alatt meg tud változni a városkép. Itt vagyunk, és az a terv, hogy itt föl fogunk sétálni, belevetjük magunkat az üzleti negyedbe, és elmegyünk az uborkát megnézni. Látjátok, ezek az öltönyösök is, itt vannak az üzleti negyedbe, leintette a taxit, és megfordult neki tök jó. Na de, amiért most megálltunk itt, az az uborka, ami rengeteg filmben szerepelt, már ez is egy ilyen ikonikus része a városnak, ennek az üzleti negyednek. Látunk egy érdekes épületet itt Londonban, ez a Lloyd's of London, elvileg egy biztosított társasági ez az épület, és direkt tervezték ilyenre, ilyen ipari külsőt adtak neki, kívül vannak a liftek, hogy eltérjen az itt látható, megszokott városképtől, kicsit felborzolva a kedélyeket. És itt van mellettünk ez a csúcs, ami a sajtreszelő nevet kapta. És te mit szólsz hozzá, a te kedélyeded is? A te kedélyedet is felborzolta ez az épület? Igen, először igen. És most? És még mindig. Ó, nagyon furán néz ki, olyan, hogy ilyen... Ilyen bánya lenne. Ó, vagy olajfinomító, vagy valami olyan ipari épület. Tök viccesen nézem hogy ki így, hogy elmondtad, hogy miért néz így ki. Mondjuk ez a sajtreszelő se kutya. Aztán itt van ugye az uborka. Ha erre néztek, akkor az uborka alatt meg itt van amúgy egy régi templom. Na menjünk el itt az ipari épület mellett, és nézzük meg azt a piacot, ami itt van. És
ennek a stílusa amúgy nagyon hasonlít a párizsi Pompidour központhoz, vagy Pompadour központhoz, ami szintén ilyen nagyon elvont pontja a városnak, és borzasztóan néz ki, valljuk be. Ez is nagyon gagyi. Ti tudjátok, hogy mire gondolhatott a költő? Amúgy elérte azt szerintem, amit akart, mert még mindig beszélünk róla, és nézd, ott viszik a szenet. Az a baj, hogy nem tudom, hogy jó fele megyünk-e, mert mindig rosszul jelzi ez a Google, hogy merre kell mennem. Nézd, nem ez az? Itt vagyunk. Itt állsz mellette. Ja, de! De! Na, gyerünk oda be! Itt van Happy Hour, hallod? Ezen a helyen már a római időkben is piac volt, akkor baromfit és halat árultak, és ez a mai napig megmaradt. A középkorban is építettek ide kőből piacépületet, aztán pedig 1881-ben Sir Horace Jones tervei alapján viktoriánus stílus kapott, és a mai napig ebben a stílusban csodálhatjuk meg. És akkor ide is értünk az egyik legikonikusabb londoni épülethez, a Towerhez. Ott a háttérben láthatjátok a Tower Bridge-nek a csúcsát, de most nem arról fogunk beszélni, hanem erről a gyönyörű szép erődről, amit 1066-ban Hódító Vilmos alapított, és 78-ban készült el az első bástyája, a Fehér Bástya. Itt őrzik a koronázási ékszereket is, amellyel harmadik Károlyt nem is olyan rég megkoronázták. Összesen 23 ezer drágakő díszíti ezeket a különleges koronázási ékszereket, és itt található a híres afrikai nagy gyémánt is. A távoli híres a kivégzéseiről is, ugyanis itt végezték ki Boleyn Annát, 8. Henrik második feleségét, és itt végezték ki a 9 napos királynőt, Lady Jane Grey-t is. Ami még nagyon különleges ebben az épületben, hogy hollók találhatóak meg benne, egészen pontosan 7 darab, és ezek nagyon különleges bánásmódot kapnak ezek a hollók, és nagyon őrzik is őket, hiszen a legenda, mondák és a történelem szerint is, hogyha ezek a hollók innen elrepülnek, akkor elbukik a királyság, és elbukik a torony is. És a távernak az őrei a Beefeaterök, akik vezetett túrákat tartanak, évszázadok óta szolgálnak itt, és a királyi testőrség tagjai. A Tower Bridge van mögöttem, ami London egyik legkülönlegesebb hídja. 1886-ban kezdték el az építését, 8 évig építették, és az a Sir Horace Jones tervezte, aki a Markitet is, ugye viktoriánus stílusban. A híd az 244 méter hosszú, a két tornya 65 méter, és ma már különleges alkalmakkor szokták felnyitni, de régen ez nagyon sűrűn megtörtént, mert akkor vitorláshajók közlekedtek a vízen, és ezért volt szükség a két tornyot összekötő felső hídra, hogy olyan sűrűn nyitották fel, hogy azt akarták, hogy a gyalogos forgalom zavartalanul működhessen, de nem volt népszerű, és ezért lezárták. Ma viszont meg turista látványosság. Föl tudsz oda menni, és körül tudsz nézni. Ugye annyira szép ez a város, és annyi arca van, hogy erre még egy hét is kevés felfedezni minden arcát a városnak. Viszont mi nagyon jól érezzük magunkat, nekünk ugye 3 napunk van itt összesen. Ugye ma voltunk Greenwich-be, aztán körbejártuk azt az üzleti negyedet, megnéztük a Towert, most itt vagyunk a Tower Bridge-en, átmegyünk a másik oldalra, itt a Temze folyó partján tervezünk végig sétálni, és szeretnénk megnézni a Szentpál székesegyházat is, az egyik legnagyobb székesegyházat itt Európában, úgyhogy át fogunk sétálni nem sokára a London Bridge-en is.
van London belvárosában egy csatahajó, a Belfast, ezt is meg lehet nézni. A II. Világháborúban volt a legnagyobb bevetése a normandiai partra szálláskor. Mi már látunk egy nagy csatahajót, hogyha kíváncsiak vagytok a belsejére, akkor nézzétek meg azt a videónkat. Azért, amit minek néztünk, az szerintem sokkal komolyabb hajó volt, sokkal nagyobb. Hát az nem ilyen kis könnyű cirkáló volt, mint ez. Sokkal magasabb is volt neki a felső dekje. Vagy 8 emelet. Ez pedig itt a London Bridge, de még most ezen nem fogunk átkelni a másik oldalra, hiszen most a Szentpál Székes Egyházhoz igyekszünk, hanem megyünk egy picit a Temze partján tovább. Milyen jó ez a hely is. Igen. Itt vagy egy forgalmas kereszteződésbe, ide lenézel és lekívánkozol a finom, puha párnák közé egy jó hideg sört inni. Ide csöppentünk a Borough Marketba, a vasúti híd alatt vagyunk jelenleg, és egy csomó ilyen street foodos hely van, itt meg juice-t is lehet inni. Menjünk egy kicsit körbe. Van osztrigai is, vele szemben egy gyönyörű halpult, és ott hátul pedig csinálnak még paelliát is. Ez a hely is jól néz ki. A város az folyton váltogatja az arcát. Igen. Közben nem tudtam, hogy hova tűntél. Annyira jó, tényleg, itt ahogy a piacon végig sétáltál, jöttél ide le, most megint itt vagyunk a Temze partján. A Globhoz még mindig nem értünk oda, de nem baj, mert élvezzük. Megérkeztünk a színházhoz. 1599-ben épült az eredeti, és azért híres, mert Shakespeare is itt játszott. Ezen az 1600-as évek elején egy előadás közbeni tűzesetben leégett, majd egy amerikai színész és rendező az 1970-es években felújítatta, és 97 óta az eredeti pompájában tündököl. Érdekessége, hogy nyitott a teteje, így természetes fényben játszanak a színészek Shakespeare darabokat, de hogyha esik az eső, a nézők azok nem áznak el, mert a nézőtér az fedett. Ez pedig itt a Millennium Bridge, ami a Tate Modern városrészt köti össze a Szentpál Székesegyházzal, és most a Székesegyház felé igyekszünk. Ez a híd pedig arról híres, hogy 2000-ben, ugye Millennium Bridge-nek hívják, 2000-ben júniusában adták át, és 2 nap után le is kellett, hogy zárják, hiszen úgy híresült el, hogy a rezgő híd, mivel a gyalogosoknak a lépései miatt egyszerűen elkezdett jobbra-balra kilengeni, ezért le is zárták. Most is lehet érezni amúgy, hogy jönnek a futók, és erőteljesen rezeg a híd, de nem annyira, mint akkor. Majd 2 éves javítás következett, és 2002-ben újra átadták a gyalogos forgalomnak. És ez pedig az egyik legnagyobb katedrális Európának, a Szentpál Székesegyház, amit 1675-ben Christopher Wren tervei alapján, Sir Christopher Wren tervei alapján készítettek, és építettek ide meg. Ez már a 4. székesegyház, ami itt ezen a helyen áll. A legutóbbi az 1666-ban a nagy tűzvészben leégett. Érdekessége, hogy több híres ember is itt nyugszik ebben a székesegyházban, és többek között Sir Christopher Wren, az ő tervezője is, ennek a székesegyháznak a tervezője is itt lelt örök nyugalomra. Sokáig ez a székesegyház volt Londonnak a legmagasabb épülete, a 111 méteres magasságával. A kupolája 3 részből áll, fel is lehet
oda fölülre menni. A második világháború londoni bombázása alatt a nagy része a székesegyháznak sértetlen maradt, és van egy elhíresült kép is, amikor itt a füstölgő bombák közepette a kupolája a londoni látképbe mered. Emiatt lett az ellenállás szimbóluma a székesegyház. A székesegyház rengeteg híres eseménynek a helyszíne volt, ilyen mint Winston Churchill vagy Margaret Thatchernek a temetése, valamint Diana hercegnő és Károly hercegnek az esküvője is itt volt 1981-ben. Vannak a városban ezek a turista buszok, amik körbevisznek, és az összes nevezetességet meg tudjátok nézni, de szerintem sokkal jobban megéri egy napi bérletet venni, az körülbelül olyan 22 fontba kerül, minthogy megveszed erre a buszra a jegyet, az körülbelül 40-50 font per fő. És ugyanúgy föl tudsz ülni a tetőre, és ugyanúgy látsz mindent, mindössze annyi, hogy neked ki kell gondolnod, hogy akkor melyikkel hova mész, nehogy olyan környékre tévedj, mint mi egyszer. Mi mással mennénk most át innen a Szent Pál székesegyházdól a Westminsterig, mint egy double-deckerrel, egy piros londoni emeletes busszal, hiszen ez kihagyhatatlan élmény szerintem, hogyha itt jártuk a városba. Természetesen ez is ugyanúgy fog működni, hogy mi, mivel nem vettünk napi jegyet, hanem csak azért fizetünk, amiért megyünk, felszállunk a buszra, és oda fogjuk csak a bankkártyánkat érinteni a terminálhoz, és amikor meg leszállunk, akkor újra, hiszen nekünk, mivel mi körülbelül az egész várost gyalog fedezzük fel, nem éri meg a napi jegy. Sokkal olcsóbb. Ne felejtsük el mondani, hogy itt le kell inteni a buszt, hogy megálljon. Igen, és most is jön a 26-os busz, nekünk azzal kell átmennünk a St. James Parkig, és hogyha jön, le fogom inteni, és már szállunk is fel. Gyertek! You got something, something I can never be without, yeah. I'm in your coming, thought I was a man of my own world. It's been 2 years, I'm only a shadow of the good on me now. A breeze in my ear, cause you know I cannot see no. Should it be like this? Locked up in your dome, you know I fight for you. What do I do? Ez pedig itt már a Westminster apátság, aminek az alapítása a 10. századra nyúlik vissza, amikor ugyanis Szent Dusztán érsek elkezdte megreformálni a bencés apátságot. Az első nagyobb építkezések hitvalló Edward király ideje alatt 1040-ben kezdődtek meg, majd harmadik Edward király 1245 környékén újabb építkezésekbe kezdett, ami egészen a 18. századig húzódott el, addigra nyerte el ezt a gyönyörű gótikus stílusát. 1066 óta, hódító Vilmos megkoronázása óta mindig itt koronázzák meg az angol királyt. Itt házasodott meg Erzsébet királynő és Fülöp herceggel, valamint Vilmos herceg és két Middleton is. Híres személyek sírjai is megtalálhatóak itt a Westminster apátságban, mint Isaac Newton, Charles Darwin, vagy Stephen Hawking is. Most pedig megyünk a metróhoz, és vissza a szállásra. Holnap pedig folytatjuk a városnézést. Milyen öt visszarepülünk Zürichbe. És akkor most mi is a terv? Hát, Tamás kérésére elmegyünk inni, meg enni. Hogy kell ezt bezárnie? Ez egy ördöglokot. Na, így. Jó, ez így. Szóval a Tamás kérésére elmegyünk most inni, meg enni, és akkor utána pihenünk. Megyünk a tavernába. Merre megyünk? Balra megyünk, gyertek! Szóval ide megyünk be, hogyha van hely. Gyertek! What do I, we can't stop it.
megvan a rendelés, egy száraz cidert kértünk, és egy flat iron steaket és egy fish and chipset. Mindjárt jön a kaja. Kijöttünk az előző helyről, mert hát nekem nem volt jó a kajám, nagyon olajos volt a hal, és tocsogott konkrétan az olajba. Hát a Tomi kajája úgy, ahogy elment, nem az az igazi steak volt, amire számított, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy és a Tomi úgy döntött, hogy oda megy, és akkor visszatéríteti a pénzt, és most átmegyünk oda, ahol tegnap voltunk. Ugye a lényeg az az, hogy nem akarunk se szart enni. Főleg utolsó nap, hogyha már jöttünk, akkor legalább együnk valami jót. Igen, mert többet nem jövünk. Igen. Étterembe már. És nem akarunk rossz emlékkel elmenni, hanem igen, jóval akarunk, és itt jó volt, megfordulunk. A King's Head. A King's Headben jó volt, úgyhogy ide fogunk bemenni. Nem a King's Arms, hanem ez a King's Head? Igen. Na, szóval végre kaptunk egy asztalt, mert ugye ez sem volt egy egyszerű dolog itt a King's Headbe. Nem, nagyon tele van a hely, vártunk olyan, hát 10-15 percet körülbelül, aztán hát ott kellemetlen volt állni az ajtóba, de aztán végül mutatták, hogy megörült egy hely, és akkor le tudtunk jönni. Ja, hála Istennek, úgyhogy mindjárt jön a fish and chips. Na, az előbb megvolt az előétel, azt betudtuk annak, most pedig thank you so much. Most pedig egy tradicionális pitét, húsos pitét kértem, már tegnap is szemeztem bele, krumplipürével és mentás borsóval, amelyet pedig ugyanazt teszi, mint tegnap a jól bevált fish and chipset. Szia királyfeje, szia! Szasz! Köszönjél tőle! Nagyon jó volt, na, azért jó, hogy eljöttünk így utolsó estőjéig is csak. Az utolsó vacsora? Teleettük magunkat. Te dupla adagot ettél ma. Hát azt a steaket nem nevezném egy egész adagnak. Az mondjuk úgy, hogy egy starter volt. Egy... Hm? Lerágott csont. Hát az egy kis előétel volt. Na, battyogjunk vissza szépen a szállásra. Tegyük el magunkat aludni. Pihenjünk. Mert holnap még sok minden vár ránk. Szia királyfej, szia! A mai napunk ennyi volt, holnap még van időnk itt Londonban, úgyhogy holnap folytatjuk a városnézést. Hogyha tetszett ez a videó, elég hosszúra sikeredett, remélem, hogy itt vagytok még. De hogyha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, írjatok kommentet, legyen az bármi, egy smiley, akármi, és találkozunk legközelebb. Sziasztok! Hello.